Hölgyeim és uraim, ma bemutatunk egy igazi különlegességet, egy kuriózumot. Egy kuriózumot. Azt hiszem, hogy már mindenki tudja, hogy miről beszélünk. Hát ez az autó és az ehhez hasonló autók azért sűrűn nem fordulnak meg a magyar közutakon, annál inkább az amerikai filmekben, mondjuk a 70-es, 80-as évekből. Szupercsapat! Szupercsapat, de azért van egy másik árnyoldala ennek, mert az ilyen jellegű GMC-k mindig az emberrablók buszaként vonul be egyébként a köztudatban. Igen, nem? és meg is erőszakolnak benne mindig valakit, ugye? Így van. Van egy rossz arcú ember, aki nem tudja eldönteni, hogy mit csináljon az áldozatával. Igen. Sorrendben. Előbb igen. elrabolja, és utána hajtson végre nem erőszakot, vagy fordítva. De és fel is kell darabolni, az a darabolni a végén. Na, tehát, hogy egy nem túl rejtőzködő áruhába öltöztetett bankbusz gyakorlatilag. Ami egyébként, hogyha még egyszer megnézzük közelebbről, már pedig ez a célunk, akkor ki fog derülni, hogy ez egy szuper jó, szuper komfortos lakóautó. Igen, mondhatjuk azt is, hogy tulajdonképpen a Samba busznak, ugye az a klasszikus értelemben vett bulibusznak az amerikai változata. Egy amerikai autós találkozó után határoztam el, hogy érdemes lenne egy ilyet építeni, mert Magyarországon elég rossz állapotú buszok vannak, ezek ebből a Chevy vanokból, a GMC vandurákból, és el is kezdtem a keresést. Én kb. A magam részéről olyan vagyok, mint egy jó szarka. Csak én nem rakom el azt, ami csillog-villog, de imádom. Imádom a strasszos, imádom a Swarovski, főleg a női ruhákon, de azért ennek sem áll rosszul. Tehát ez a fényezés azért ez nem gyenge. Ezzel kellett foglalkozni, azért van benne egy pár munkaóra, az biztos. Az tuti. Az egész buszt megbontottuk, homokfújva volt, az alapjaira volt szétszedve, motort kiszedtük, teljesen felújítottuk, fényezni kellett az autót, ezt a speciális effektfényezést meg kellett szerezni, ez egy amerikai festék, és direkt ilyen bemutató autókra gyártják. Igaziból engem kicsit emlékeztet azért a Vidám Parkba a Dodge-emre, úgyhogy keresném az elején, hogy hova kell bedugni. A zsetonokat is be tudod dugni azért mindenhova, de utána megvan az a feelingje, ami azt hiszem, hogy csak ennek van. Meg azért megvan még az a feelingje is, mint ami mondjuk tényleg a 70-es években Woodstockban volt, meg ugye? annak a popkultúrának, ami akkor vert gyökeret igazából. Szóval nem az a lényeg, hogy elkerülje a tekintet, hanem hogy így bevonza így a tekintetedet. Ugye, nem? és tehát az angol úgy mondta, hogy az amerikai hogy back to the bone, ugye, hogy a velejéig romlott, ugye, és elindult az a korszak, ahhoz ilyen autók kellettek, hogy érezzük azt az igazi romlás virágait Baudelaire-től. De a romlás igazi virágai oda bennyílnak. A busz megjárta egész Magyarországot építése folyamán, minden egyes rész máshol készült. A karosszéria és a futómű, illetve a motornak a fő részei azok a Duna Autónál készültek, és a többit pedig fel kellett kutatni, hogy ki foglalkozik ilyennel. A belső építésre Miskolcon találtam egy céget, és ők megértették a gondolatot, hogy mit szeretnék ebből a buszból kihozni, és segítettek a megvalósításában. Itt bent azért az ember már egy kicsit így zavarba érzi magát, mert nem olyan egyértelmű, hogy miről is szó lesz tulajdonképpen. Hát igen, kéne néhány ajzószer, ami miatt elmúlik az ember zavartság érzete, nem? De azt hiszem, hogy alkalmas. De a stimulások azért megvannak. Figyelj, már csak a 4/4 kell és a 140 BPM. És akkor egyértelműen tudod, hogy egy klubban vagy, egy klubbuszban vagy. De ne tévesszen meg senki sem a látszat. Ez nyilván egy egyéni ízlésre szabott lakóbusz, és ez továbbra is tényleg egy lakóbusz. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint hogy például itt van egy konyhapult, ami nem is akármilyen. Így van. Et voilà. Ugyebár, tehát itt van egy ilyen kis főző. Aha, tehát akkor van benne egy kis gáztartály, egy Pontosan. kis kempingfőző. Illetve Ennyi, a ez a bepiszolt legjobb. edényeket el is tudjuk mosogatni. Így van, mondjuk sok itt nem lesz nyilván, mert velős pacalt azért ezen nem fogunk legyártani, de alkalmassá teszi egyébként Akár. a konyhapult, de az biztos, hogy a reggeli életmentő kávé az itt szépen, csendesen elratyog majd. Ugyanolyan mennyiségű technikai eszközt kellett beépítenünk, mint egy lakásnál. Tehát itt a konyhában megtalálható a hűtőszekrény, a gáztűzhely, a vízrendszer, hideg-melegvizes víz található benne, tehát a boiler is,
téli időszakban fűtés is rendelkezésre áll, tehát állófűtés is található az autóban, és mindezt a mennyiségű eszközt, ezt a mögöttem látható kis konyhai részbe kellett bezsúfolni, ami ugye nem volt egy egyszerű feladat. Amíg Sanyi rotyogtatja a kávét, addig én sem ülök tétlenül, és ezen a gyönyörű tévén megnézem a Dallas 4000. részét. Hát vagy az EB döntőt, vagy fogod magad és inkább lejátszott te magad a haverjaiddal, a kis konzol segítségével. Hiszen ez így tökéletes. És ilyenkor ebben az esetben, most nem akarok nagyon udvariatlan lenni, de hát itt az óriás lábtartó, ami egyébként alapvetően konyhapult lenne, de hogyha játszani akarunk, akkor nézd, te is ezt lehajtod előre, én felrakom ide a lábam szépen, és már nyomjuk is a fifát. Az elképzelésem szerint a busz úgy készült el, hogy a nagyon modern, high-tech technika került bele egy régi karosszériába, és az elemek, a színvilág is a réginek és a modernnek a keverékét tükrözik. Szezám tárul. Most, kedves nézőink, azt láthatják, amint a bőrkanapé, amihez felhasználták, nem tudom hány négyzetméter Kobe marhának a bőrét, hirtelen átalakul egy óriási francia ágyjá. És ezt is tudja. És azt hiszem, hogy a busznak ez a legfontosabb része, hiszen a nagy gonddal az egész nap folyamán becserkészett hölgyvadakat tulajdonképpen itt tudjuk a legvégén ugye vallatóra bírni. Hát, mondhatni szexuálisan abuzálni. Ezt most ide be is rakjuk, mert ez ide való így. Tessék, tehát akkor innentől kezdve tényleg elég perverzé vált, nem? Az amúgy is első pillantásra is perverz busz. Olé! Na Tessék! Most már irigykednek, mi? Mikor megláttuk ezt a busz kívülről, akkor elég sok mindent képzeltünk róla, ami valóban megvalósult bent. De voltak olyan dolgok, amit viszont még mi sem képzeltünk, legalábbis én biztos, hogy nem gondoltam, mégpedig, hogy zuhanyzó is van hozzá. Igen, és ez azért fontos, mert az itt eltöltött egy-két pásztoróra árulkodó nyomait mindenféleképpen valahogy le kell tisztítanunk a bőrünkről. Erre alkalmas például ez a zuhanyfülke, amit mindjárt be is építünk. Itt egy kis ajtóka, egy szuper bajonettzár, egy kallantyú, és a víz már jön is, nem minden. Hát de nézd, hát ez ennyire súlyos. A busz 3-4 hónapot volt nálunk a belső tér kialakítására, ami körülbelül 5-600 munkaórát vett igénybe. Ez még csak egy kis része volt annak, ami az egész busz felújítására el kellett időt tölteni. Ez körülbelül 2 évig épült az alapállapotától ez a busz, motorfelújítással, a belső elemek kialakításától kezdve, és még most se érzem azt, hogy nem tudnék vele mit csinálni. Hálózati töltővel az óriási amerikai lakóautónk sajnos nem tölthető fel egy olyan szintre, hogy mondjuk 3 órán keresztül működjön, és meg tudjuk meneteni legalább 150 kilométert. Azért ez nem egy hibrid autó, csak a látszat csal. Jaj, ebben is van azért anyag. Hát igen, ez a motor valójában igaziból az utastérből szerelhető és hozzáférhető. Különben ez az 5700 köbcentis V8-as, elég sok 80-as, 90-es évek amerikai típusából ismert small block névre hallgató 270 lóerős motor, úgyhogy azt hiszem, hogy a bentülők önbizalmát ez is csak emeli. Az autó vezetési élménye nem sokban különbözik a gyáriétól, annyival kiegészítve, hogy sok olyan funkciót el lehet innen látni a pilóta ülésből, ami a gyári buszokban nincsen benne. Itt a fejem fölött látható konzolnál például az állófűtést lehet kapcsolni, a különböző fénytechnikákat, és mivel a buszba 2 akkumulátor lett beleépítve, az egyik a HIFI és a hátsó rendszert látja, a másik pedig a start akkumulátor, annak a töltöttség visszajelzője van még,
ide felrakva, illetve a víztartályoknak a töltöttségi szintje, hogy mennyire van telítve a víztartály, illetve a szennyvíztartály. Kénytelen voltam felvenni egy ilyen üléspozíciót, és még örülhetek annak, hogy így lehet forgatni a kagylóülést, mert így legalább el tudom valahova tenni a lábamat, mert itt lábtér az nincs. Köszönhetően ugye ennek az óriási motornak, amit kitöremkedik mindenhonnan, minden irányba. Gigamotor, Vigan Kotor, 5007 V8, ennek kell a hely. Itt nincs Mese Sanyi. De ahhoz képest, hogy mekkora motor, hány lóerő, ahhoz képest nagyon szépen halkan duruzsol. Ugye? Mert ez egy krúzolni kell. Adsz egy kis gázt, borulsz. Adsz egy kis gázt, borulsz. Ennek az autónak meglehetősen nagy tankja van, 100 literes tankja van, de 14-16 litert fogyaszt, használattól függően, úgyhogy egy 6-700 kilométert kényelmesen el lehet menni egy 100 literes mennyiséggel. Én úgy érzem, hogy a futóműve gyönyörű, csodálatos, nagyon szép, nem? Jól fogalmaztál, tehát gyönyörű, csodálatos, igen, tehát ez a futómű, én úgy gondolom, ez még egy indok arra, vagy ahhoz, vagy amellett, hogy ezzel az autóval ne száguldozzunk. Ez maximálisan a komfort igényeket kielégítő, inkább olyan, mint egy nappali szoba. Nappali szobában a fotel, karfás, beülünk, lesüppedünk, de ettől nem akarunk várni semmilyen kanyarbeli G-rekordok megdöntését, nem is szabad. Ez egy ilyen gördülő háló, vagy gördülő lakás, gördülő nappali. Ez egy pervers csigaház. Ennek az autónak az alapára az nem volt egy nagyon drága, ez egy 5007-es motorral, ez 1.300.000 forint volt, de az, hogy ilyen állapotba kerüljön, még sokszor annyit rá kellett költeni. Azt gondolom, hogy ehhez az autóhoz inkább illen egy ilyen 3-4 kilós aranyfux a nyakamba, 2-3 laptop ide az ölünkbe, 3-4 mobiltelefon a fejünkre, és megváltanánk a világot, városokat adnánk, vennénk, országok fölött rendelkeznénk, mint a hadurak, és több száz ember sorsa fölött ítélkeznénk, hogy kire mi vár az elkövetkezendő hetekben. Meg kéne még ide a lábad közé még egy ilyen fújtató, fortyogó francia bulldog, de csak azért, mert jól néz ki. Miért van az, hogy minden gondolatsorodnak egy perverzió a legvége? Csodálkozol ebben a millióben? Tudod, Sanyi, csak azt sajnálom igazán, hogy 20 évvel ezelőtt, amikor tényleg én is 20 éves voltam, akkor egy ilyennel nem tudtam leparkolni a High Life, a Haligali, a Rendezvous, a Csillagfénydiszkó elé, és nem tudtam ott vagánykodni. Ezt kompenzálom mai napig, úgyhogy érzem a hiányát. Nem hiszem, hogy ezt te komolyan sajnálod. Most nem hiszem, hogy az ázsiódott a kereskedelmi értékedet ez nagyban növelte volna. Figyelj, tudod nagyon jól az összefüggést a férfiasság és az autók mérete között, nem igaz? De egyébként, hogyha van egy ilyen leküzdhetetlen hiányérzet benned, akkor várj még egy pár évtizedet, akkor már nem csak ezüstösen fog csillogni, hanem teljesen összbehajló lesz majd a búrád, és akkor majd elgondolkodhatsz te is azon, hogy mi is az élet értelme, mint ahogy mondjuk a német nagypapák teszik, tudod. Vagy óriás Harley Davidson, vagy sportautó, vagy egy ilyen busz vesznek maguknak, és onnantól kezdve újra felélet bennük, tehát reneszánszát fogja élni majd benned ez a fiatal gyerek, aki annak idején kielégítetlenül sóvárgott a diszkók előtt. Akkor, aki szeretne találkozni velünk néhány 10 év múlva valamelyik fesztiválon, Tázdal fesztiválon, esetleg Sziget fesztiválon megtalál minket, keresse a nagy kék csillogos buszt.